Sziasztok! Annyi kérdés érkezett a Zitimoti mozgalommal kapcsolatban, hogy egy kicsit időzzünk akkor ennél a témakörnél. Tisztázzuk akkor a kérdéseiteket. Azt szeretném, hogy a Zitimoti által a világ egy jobb hely legyen. Hiszen megosztom a tapasztalataimat, megosztom a sikereimet, megosztom a traumáimat, és megosztom az olyan történeteimet, ami által és amiből te is tanulhatsz, és levonhatod esetleg a következtetéseket. Tehát lehet, hogy te tanulsz az én hibámból, és holnap te másképp csinálod. Csupán ennyit kell tenni. Tehát a Zitimoti mozgalom nem az a hely, ahol zászlókkal kimegyünk az útra, és skandáljuk a saját igazunkat. Nem, ez nem az a hely. Hogy mit kell itt tenned, hogyha a Zitimoti mozgalmat követed is esetleg? A Zitimoti mozgalomhoz tartozó. Meglepő válasz fog érkezni. Foglalkozol saját magaddal. Milyen érdekes, igaz? Mert én hiszek abban, hogy akkor tudjuk igazán megváltoztatni a világot, hogyha saját magunkat megváltoztatjuk, és amit másokban szeretnénk kijavítani, először magunkban javítjuk ki. Szóval itt a saját igazadat nem kell másokra erőltetned. Te foglalkozz saját magaddal, és hidd el, te is megváltozol, és a környezeted is. Mert tudod, az új életed ára a régi életed. Ezt valahogy egy kicsit úgy kell elképzelni, mint amikor bemész egy edzőterembe. Lássuk be, ott sem finomkodnak veled. De viszont tudod, hogy minden izomláz által változás keletkezik benned. És ez a változás majd nagyon jó dolgokat fog eredményezni. Valahogy kicsit így kell elképzelni a Zitimoti mozgalmat is. Nem tudom, hogy hallottad-e már ezt a mondást, de ami összetöri a szívedet, az valójában megjavítja a látásodat. Hiszen a tapasztalatok által és a fájdalmak által formál minket az élet. Még van egy ilyen mondás, hogy akkor kezdünk sok nemet mondani, amikor már nagyon sok igent megbántunk. Fontos azt tisztáznom, hogy nem vagyok influencer. Mert nagyon sokan kérdezitek, ha ennyi vállalkozásod van, akkor miért csinálod ezeket a videókat? Most elmondom. Azért készítem ezeket a videókat, mert valamikor régen, 20 évvel ezelőtt, én is ezen az úton elindultam, akkor valahol megfogadtam magamnak mélyen, ha én ebből a mély gödörből kijövök, és tényleg, amit ezekben a videókban hallok, én is megvalósítom, akkor ezt mindenképp majd meg fogom osztani az emberekkel, hogy tudjak én is segíteni azokon az embereken, akik most indulnak a sorsfordítók útján. És megmutassam azt, hogy igenis ez lehetséges. Nagyon sokan nincsenek tisztában azzal, hogy kinek fizet az internet, kinek nem. Elárulom, hogy nekem nem fizet az internet. Tehát azzal, hogy te megosztod, hozzászólsz a tartalmaimhoz, vagy esetleg belájkolod, én nem leszek gazdagabb. Én nem vagyok influencer, engem nem fizet senki. Hatalmas nagy fizetség számomra, ami pénzben nem mérhető, az az, amikor te hozzászólsz, vagy lájkolod, vagy megosztod az én videóimat, abban az számomra a nagy fizetség, hogyha valakinek megváltozik ezáltal az élete. Szóval, hogyha megosztod a tartalmaimat, lájkolod a videóimat, és esetleg hozzászólsz, azzal én nem kapok pénzbeli fizetséget, de egy visszaigazolást. Egy visszaigazolást arra tőled, hogy jó az, amit csinálok, számodra is építő az, amit csinálok, és ha megosztod, akkor másokkal is megosztod ezt a fajta sorsfordítói utat és lehetőséget. Amit elmondok viszont a videókban, azok saját tapasztalatok, sikerek, kudarcok, amelyek által tulajdonképpen sorsfordító lehettem, megvalósítottam az álmaimat, boldog vagyok, békés, feldolgoztam a traumáimat. Persze én sem vagyok tökéletes. Nehogy itt valaki azt gondolja, hogy én már fénnyé váltam. És soha nem is mondtam, és ezután sem fogom mondani, hogy tökéletes vagyok. Én csupán szeretnék a tegnapi énemhez ma egyen jobbá válni. Csupán ennyi. Szóval, hogyha még nem követted be az oldalam, akkor kérlek szépen kövesd be. Örülök, hogyha hozzászólsz a tartalmaimhoz, mert azzal érzem, hogy jó úton haladok, viszont ha megosztod, akkor lehet sorsfordító gondolatokat osztasz meg olyan emberek számára, akiről nem is gondolod. Én azt szeretném, hogyha a Zitimoti által nagyon sok ember számára jobb helyé válna a világ, ezért gyere te is kövess be, írjunk együtt egy boldogabb, szabadabb, békésebb és szebb jövőt.